Jó napot kívánok! Nagy tiszteletet és szeretettel köszönök mindenkit, aki a képviselőtestületülés és megjelent. 2023. április 27-én 13:30 órára hívtuk össze a mai rendesülést. Egy fél óra csúszást kellett beiktatnunk, így 14 óra tudjuk megkezdeni az ülést. Megállapítottuk, hogy az ülés határozat képes, és Szabó Attila és Magos Vilmos urak tennék javaslatot, mint jegyzőkönyv hitelesítőkre. Megkérdezem, hogy a képviselőnek nincs elemi fogása, hogyha megtehetem az javaslatot, köszönöm szépen. Ennek megfelelően kérem, hogy egyben szavazzunk róla. Szabó Attila és Magos Vilmos képviselő a jegyzőkönyv hitelesítői magatartása a hangjelzés után. Te még egyszer vagy? Én beszélek. Kedves Rabban. Igen, elfogadva. Köszönöm szépen. Ezt követően a napirendekre szavazunk. Tisztelettel kérdezem, hogy merül a kérdés a napirendi pontokkal kapcsolatban. Megállapítom, hogy nincs kérdés. Megkérdezem, hogy van-e javaslat. Vida Tamás képviselőnek adom meg a szót. Köszönöm szépen, polgármester úr. Napirendi pont levételébe teszek le most a megállapítom a számát. 9-es számú napirendi pont kapcsán, amelynek az a címe, hogy a Beregyó Körösségben. Megint tudod? Én nem tudom. És akkor ti így? Mi ugyanazt kapom mindig. Hát valószínűleg a berendezésre van baj. Tehát a Beregyó Körösségben társulásból történő kiválásról szóló napirend levételére teszek javaslatot, hiszen egy egészen friss, érvényes és végrehajtható határozatot hozott ezen a tárgykörben a képviselő testület. Nem egészen két és fél vagy három héttel ezelőtt. Itt van félreértés lehet, ugyanis a testület nem döntött kilépésről, tehát hogy nem történt ilyen intézményi átszervezésekről. Döntésben az szerepelt, hogy nem lép ki, és itt pedig ez ellentétes azzal a döntéssel, ezért gondoltam ezt. Lehet, hogy szó szerint nem ugyanez a téma volt, természetesen ezt elfogadom. Indítványt megértettem, megkérdezem, van-e más indítvány? Hozzáteszem, hogy amennyiben elfogadja ezt a testület, abban az esetben rendkívül is fogok összehívni egy-két napon belül erre a napirendre vonatkozóan, hiszen meg kell hoznunk ezt a döntést, nyilván nem dolgozhatjuk ennek a kérdésnek, tehát azt leszámítva, hogy a személyi állomány plusz jegyzőkönyvre kényszerítjük, és a testületnek újabb időpontban is ide kell jönni, sokkal más mindenre nem jó ez a javaslat, de természetesen tiszteletben tartom képviselő úr véleményét, tehát lehet így dönteni. Megkérdezem, van-e más indítvány? Megállapítom, hogy más indítvány nincs. Ennek megfelelően akkor szavazunk a módosító indítványról. Tiszteletek kérdezem, jegyzőasszonyt, hogy hiszem, hogy jelenleg 8 megválasztott képviselő van. A jelenlevő képviselők 50%-a plusz egy főként a módosítványodásához? Igen. Igen. Ennek megfelelően akkor szavazunk. Kérdődjük. Tóta és képviselőről tájékoztatom, hogy Vida Tamás képviselő napirendet módosító indítványt nem szeretné, hogy a BKTT-ről szóló előterjesztést megtárgyaljuk. Tájékoztatom képviselőt arról, hogy ebben az esetben rendkívül is kell majd összehívnom, tehát nem javaslom a módosítást, nyilvánvalóan, hogy itt vagyunk, és egyben a testület nem célszerű levenni ezt napirendi ponttól. Erről szavazunk, kérem, hogy a nyomogók segítségével, akkor igennel, aki le szeretné venni, nemmel, tehát a módosítás ellen, aki nem szeretné levenni. Kérem, hogy szavazzunk. Négy igen, négy nem, tehát nem kapott többséget az előterjesztés. Köszönöm szépen. Így egyben, az így eredetileg benyújt az előterjesztésre szavazunk. Kérem, hogy a teljes napirendről szavazzunk. Tehát az ülést nem tudjuk megtartani, így van?
Jó, akkor bejelentem, hogy az ülést nem tudjuk megtartani, nincs elfogadott napirendje a testületnek, ezért egy másik időpontra fogok összehívni, már rendkívül ülés ugyanezzel a napirendi pontokkal. Köszönöm szépen, hogy megjelentek, és mindenkinek szépen jön.